Jó reggelt kívánok mindenkinek! Egy szokatlan bejelentkezés, nem a Kundalini fedélzetnél ülök, hanem a Wilson Bavaria 49-es sportvitorlás hajónak a fedélzetéről jelentkezünk be. Hoztam nektek egy ilyen kis csemegét, hogy lehet felépíteni egy túravitorlást versenyzésre. Bemutatni nektek Mohai Szabolcsot, Szabit, akivel ides-tova szűk egy éve tervezgetjük a találkozást, így valahogy nem? Igen, körülbelül. Volt egy bejelentkezésed, Facebookon egy videó bejelentkezés, hogy Santa Lucián vagyunk, megérkeztünk, és hát ránk szakadt a szokásos lokál trouble, amiből én már itt kaptam némi ízelítőt, és azonnal rád írtam, és akkor kerültünk kapcsolatba. Átbeszéltük ezt a covidos évet, hogy hol vagyunk, mit csinálunk, hogy tudunk utazni, milyen nehezen tudunk utazni. Sikerült találkoznunk, és itt ülünk együtt Santánál, Martinique szigetén. Mesélj nekem, Szabi, hogy kerülsz ide egyáltalán a Karib térségbe? De hajóval, ugye? 2019-ben jöttünk át az Ark Plusszal, ugye a Las Palmasból rajtolva, Zöld-foki szigeteket érintve, és ugye San Lucia volt a befutó. Ugye ezt 2019. decemberében értünk át. Úgy hallottam, hogy nem volt annyira sima az átkelés. Erről beszélj néhány szót, kérlek. Igen, volt egy kis malőr benne. 3 nappal a befutó előtt éjszaka eltörtük a kormánylapátot, egész pontosan valami víz alatt lebegő tárgynak neki mentünk, és a hajó kormánylapátja teljesen széttört. Egy szerencsénk volt, hogy szélkormány is van ezen a hajón, és annak saját önálló kormánylapátja van, és ugye ezzel tudtuk az utolsó 3 napot abszolválni. Utána jött egy könnyű 1,5 hónapos kormánylapátgyártás, száraz dok, stb. Tehát az úgy egy kicsit úgy elvitte, megzavarta a terveinket, tehát nem tudtunk mi vitorlázni, mert az volt, hogy maradunk egy kicsit, ugye vitorlázunk a környéken. Tehát ehelyett száraz dok lett, úgyhogy január 22-éig kormánylapátot gyártottunk. Utána még egy nagyon rövid időnk volt, tehát egy jó pár szigetet bejártunk, és utána március elején pedig kezdődött a Covid, és lezártak mindent, úgyhogy a hajó az itt ragadt kint. Elméletileg az volt a terv, hogy tavaly májusban rajtolunk vissza az Ark Europe-val, tehát a nyugat-keleti irányú átkelésre, de törölték a versenyt, úgyhogy itt ragadt kint a hajó. Úgyhogy most vagyunk olyan állapotban, hogy megtartják a versenyt. Pont egyébként ugye oda iparkodunk majd föl Saint Martinre a rajtvonalra. Itt megálltunk nálatok természetesen egy pár napra kicsit pihengetni. Ezt a marha nagy távolságot megtettünk San Luciától ideig, ezt a 22 mérföldet. Úgyhogy nem kapkodva megyünk. Május 1-én, legkésőbb 2-án fönt kell legyünk Saint Martinen. 8-án van a rajt. Ugye 3 szakaszból fog állni ez a verseny, vagy ez az átkelés. Saint Martin, Bermuda, utána Bermuda Azori-szigetek, és Azori-szigetekre pedig Portugália Lagos kikötőjébe lesz a befutó. Ez úgy valamikor június derekán. Mesélj arról, hogy került hozzád a hajó, miért ezt a típust választottad? Alapvetően onnan indult az egész történet, hogy nagyon sokat béreltünk hajót az Adrián, Görögországba, tehát szezononként többször. És hát megfogalmazódott ilyen gondolat, hogy ez ugye az idézőjel úgymond kidobott pénz, mert ugye bérleti díjakat fizetgetsz. Több volt a bérleti díj szezonálisan kifizetve mondjuk, mint egy éves hajóhely az Adrián, egy normális kikötőbe. Akkor kezdtünk így gondolkodni rajta, hogy lehet, hogy akkor érdemesebb lenne esetleg venni egy hajót, mert mindig az volt, hogy megérkeztünk pénteken, érjél vissza, akkor jaj, de maradnánk még egy kicsit, mert olyan tök jó volt, de hát ugye le kell adni a hajót, kipakolni, bepakolni, cuccolni, jönni, menni. Szerintem sok mindenkinek ismerős ez a történet, hogy még milyen szívesen maradt volna. Hát elkezdtem nézegetni ugye hajókat, hogy jó lenne egy vitorlás hajó. Ilyen konkrét típus elképzelésem nem volt, ami nekem úgy fontos volt, hogy családilag egy kényelmes legyen a hajó. Tulajdonosi verziókat nézegettem, tehát ez egy 3 kabinos hajó, ennek van egyébként 5 kabinos változata is. De hát ugye az volt az elsődleges szempont,
hogy a elrendezése magának a hajónak, ugye egy lakható, élhető, kényelmes, komfortos legyen. Másfél évig folyamatosan nézegettem, hogy mi van a piacon egyáltalán, hol mit lehet kapni, például hogy a horvátoknál ilyen tulajdonosi verziókat nem nagyon, mert ugye charterhajók vannak ott, minél több hálóhely, minél több kabin, ugye az érthető. Végülis ezt a hajót Olaszországba találtam. Lavagna kikötőjébe állt, nyilván a svájciaknak az a Genova alatt egy praktikusan könnyen elérhető kikötő volt. Első tulajdonos volt a család, tehát nagyon megkímélt, nagyon jó állapotban volt. Hát az, hogy Bavária, akkor nem ez volt a fő szempont. Szerencsére a svájciak, ahogy veszik az autót, hogy ugye full felszereltséggel, a hajóknál is ezt el lehet mondani. Amit lehetett a Baváriánál annó, belerendeltek. Tehát az állófűtéstől elkezdve az elektromos csörlőig, a genakker, fokvitorla, ugye ez egy cutter vitorlázatú hajó egyébként, hogy viszonylag ritka a Baváriáknál, hogy gyárilag ki van alakítva, tehát nem kellett, tehát a fokot a génú elébe tudjuk húzni. Ugye betekerős a fővitorlája, úgyhogy amit így lehetett, ők belerendeltek. Nagyobb teljesítményű motor, hosszú kill, tehát egy igen jól felszerelt hajó volt már alapban is. A Kelet-Európa vizein szoktam ezt hallani, hogy a Baváriával vannak ilyen előítéleteik. Biztos te is hallottad ezt sok embert, hogy jó, vannak ilyen klasszikusok, hogy jó, a Bavária nem hajó, meg ilyenek. Nyilván ezek ilyen klisék. Nekem sem volt úgy tapasztalatom. Én azt csináltam végül is, hogy amikor ugye úgymond ezt a hajót kinéztük, és felvettük a kapcsolatot az előző tulajdonosokkal, akkor egy nagy lendülettel lerohantam Görögországba, próbáltam egy ugyanilyet bérelni, de 49-es nem tudtam, de egy 46-os, tehát ugyanezzel a hajótesttel, körülbelül ugyanezt kifejezetten, hogy mondom legalább, hogy vitorlázik, mert nekem sem volt tapasztalatom egyébként, tehát nem vitorláztam ezzel a típusú Baváriával, hogy a charterhajóknál elég sokszor katamaránnal mentünk, illetve hát ott a charterflották ugye sokkal fiatalabb hajók vannak, hát erről is nyilván majd pár szót kitérünk. Lényeg az volt, hogy lementem, kipróbáltam, és hát a 46-os, ami nagyon-nagyon hasonló ugye a teste felépítése, formája, elég meggyőzően vitorlázott. Tehát jól ment, nyilván nem egy versenyhajó, de egy kezelhetőnek tűnt. És azért az árérték arány, hát az ebből az a szempontból az élvezethez kapcsolva, azt, hogy meggyőződtél róla, kipróbáltad. Igen, és csak az a 46-os, amivel akkor egy hetet vitorláztam ott Korfu környékén, az meggyőzött. Igen, ez nem annyira rossz, tehát, mert nagyon sokan, Bavária úgy. Hát mondjuk a legtöbben, ami érdekes és konkrét tapasztalat volt vele, hogy amikor megvettem és mondták, mit vettél? Baváriát. Mondom, hajóztál már Baváriában? Nem. Hát mondom, akkor ez így van, ha jó, mert állást foglalsz, véleményt mondasz, de még nem hajóztál ezzel a hajótípussal. Nyilván az is benne van, hogy valószínűleg gondolom én, hogy a Bavária sok típus gyárt, mint minden más gyártó. Hogy ki lehet ott is fogni egy eltaláltabb, egy jobban eltalált hajót, kezelhetőségre, sebességre. Általánosítani nem lehet a Baváriánál sem, tehát ezt akkor most így kijelentetjük, hogy ez a klasszikus dolog, amit az emberek így hallanak, hogy jó, Bavária, azt elengedhetjük. Hozzáteszem, tehát a Baváriák azok ilyen családi túravitorlásoknak gyártják őket. Nyilván ez egy full felszerelt hajó volt. Megvizsgáltad-e olyan szemmel a hajót már a megvásárlás pillanatában, hogy mit fogsz rajta faszázni, vagy ez útközben alakult? Hát tehát, hogy tudatos volt-e a donor kiválasztása, ez egy jó kérdés. Tehát ennyire nem volt tudatos, mert ugye amikor megvettük, akkor még talán még az elképzeléseinkben nem is volt az, hogy mi mondjuk átkelünk az óceánon, vagy ugye ilyen nagyon hosszabb léptékű túrákba ügyködünk. Az előbb említettél itt a hajók koráról egy ilyen kis, hogy majd erről fogunk beszélni. Mire akartál ezzel utalni így finoman? Arra akartam utalni egész konkrétan, hogy én hajóztam, meg vitorláztam meg a legújabb típusokkal, tehát ami mint egy éves hajó, vagy 2 éves hajó, és én nekem az a benyomásom és az a véleményem, hogy a mostanság gyártott hajók, nyilván tisztelet a kivételnek, mert vannak olyan hajók, meg olyan gyártó cégek, ahol ez nem áll meg, de nekem az a véleményem, hogy gyengébbre vannak építve. Tehát nagyon ki van már számolva az anyag, nagyon
érezni rajtuk azt, hogy az a cél, hogy piacképes legyen az ár, ezt meg én azt gondolom úgy tudják elérni, hogy itt-ott kispórolják ezt, kispórolják azt, a nagyon határértékre csinálják a hajótest vastagságot, utána nyikorog, nyeszereg, minden benne csavarodik. Ugye a bútorzatról te is tudod, hogy most már az IKEA, vagy nem is tudod, a rétegelt lemezzel történik, ami nagyon szép, nagyon jó, meg marha jól néz ki, amíg új, de én kétlem, hogy mondjuk egy 2020-as gyártású ilyen hajó, az 15-16 évesen, az marad-e abban az állapotban, mint mondjuk ezek a régebben legyártott hajók. Egyébként arra lehetne a legegyszerűbben hasonlítani ezt a hajót, mint Baváriát mondjuk, mint a régen volt a zöldséges merci. Fekvőlámpa zöldséges, ha abban volt olaj, volt benne üzemanyag, akkor az a világból kiment, tehát az elnyűhetetlen volt. Én nekem ez a véleményem. A mostani hajók pedig, hát, na, szerintem jobban kopnak, jobban fogynak. Volt-e valami az 5 év alatt, amire azt mondanád, hogy úristen, az egy olyan kiugró, olyan dolog volt, hogy nem számítottunk rá, zsebbe kellett nyúlni? Egyetlen egy dolog, hogy a horgonykamra alja, padlója megrepett. Ez valószínűleg, mivel én meghosszabbítottam a láncot, tehát beletoldottam, most nekem 100 méter lánc van, fönt egy 10-es lánc, és az a súlyt valószínűleg nem bírta, és akkor ütődött a hajóra, megrepedhetett, és ott ugye a horgonykamrából a víz beszivárgott. Igen, 70 méter lánc volt hozzá, az is inox, tehát az olcsóbbik verzió, ugye a svájciak nem aprózták el, tehát rögtön 70 méter inox lánc, az közel 1 millió forint. Úgyhogy ahhoz még előtt elindultunk, tettem hozzá, hogy ugye itt ismeretlen vizeket, inkább legyen több lánc, mint kevesebb. Egy, ami nagyon nem tetszik, és nem értem, hogy miért így csinálták meg, hogy a horgonykamra kifolyója magasabban van, mint a horgonykamra padlója. Tehát magyarul állandóan állt benne a víz, de ezt már orvosoltuk, tehát áttettük a kifolyót, átfúrtuk, tehát más pozícióba, mely állandóan vízbe állt, tehát egy 8-10 centi volt, és ezt nem értem, ez gyárilag, tehát a németeknél, hogy esetleg odafigyelhettek volna. Amúgy egyébként semmi, tehát sem műszerek nem hibásodtak meg, se szivattyú, tehát amióta ezt a hajót megvettem... sem volt semmi baj? Nem. Semmi. 5 év alatt nem volt neked semmi olyan problémád, amiről így be tudnál számolni, ilyen jelentősebb probléma, és arról mesélj, hogy azért milyen terhelés mellett használod te ezt a hajót. Tehát, hogy azért mutassuk már azt az oldalt, hogy ez nem az a hajó használat, amikor az embernek bent áll jelentős időt a hajója a kikötőbe és csak kimegy hétvégén vele. Igen, tehát ugye abszolút te is tudod, hogy amúgy hosszabb szakaszokra mondjuk egy 5-6 fős legénység hajózik, akkor itt csak maga mondjuk a bepakolt élelmiszer és vízkészletnek a súlya. Tehát ha úgy veszük, már jelentős. Plusz a 6 fő, plusz a egyéb felszerelések, plusz a tartalékhorgony, plusz a tartalékkötélzet. Itt nekünk 9 vitorla van ezen a hajón. Tehát az súly. Igen, tehát az alapterhelésnél lényegesebben terheltebb a hajó. Mik voltak azok a kirívó körülmények, amiben kicsit folyamatosabban, nagyobb terhelés alatt, nagyobb szélterhelés alatt, hullámterhelés alatt kellett menned? Az Arc Pluson a Las Palmas és Mindaló közötti szakasz, ott eleve már kemény szélbe, mert 35 csomó szélbe volt a rajt. Hál' Istennek legalább jó irányból jött, tehát az legalább úgy normális volt, de az egyik éjszaka ott 4-5 méteres hullám, addigra már föltolta úgy a vizet, ugye a harmadik éjszaka talán, amikor akkor kapott nagyon terhelést a hajó. Tehát akkor a horgony kitörte az orsudárból, kitört egy darabot, ott akkor volt gáz, tehát az olyan 38-40 csomós szél volt. És de kezelhető volt kezelhető volt, tehát meg tudtuk oldani, hál' Istennek a problémát. Hát kicsit át kellett ott a kötélzetet elől alakítani, hogy a kiszakadt részt ott pótoljuk, és le tudjuk kötni a takját ugye a Genakkernek vagy a Butterfly-nak. Úgyhogy... De azért tegyük hozzá, ez egy versenykörülmények voltak, tehát nyilván ez egy túraverseny, de azért itt az ember azért hajt, egy kicsit jobban hajt, mint két sziget között hétvégén elmenni a srácokkal. Hát gondold át, hogy van egy rajtvonal és van egy célvonal, akkor az ember, hát én legalábbis olyan vagyok, hogy akkor gyerünk, tehát azért verseny a verseny, úgyhogy